Titkos halál a Hárs-hegyen. Részlet, David McLeod, 1-41-09-12-07-62 című könyvéből. Felolvassa a Speakbot Software. Első fejezet. Leventét egyre jobban kezdték üldözni amiatt, hogy 15 éves korában a forradalom után, mint kiskorú disszidens volt egy évig nyugaton. Korábban is éreztették vele lépten nyomon, de mivel a Szabad Európa Rádió szerint az ország első emberének, Kádárnak volt egy levele a nyugati kormányfőkhöz címezve, melyben külön megígérte, hogy nem lesz bántódásuk a hazájukba visszatérő kiskorú menekülteknek, eleinte csak amolyan látszatkeltés határán belül üldözgették. Levente főleg azért disszidált, mert tüntetéseken vett részt, és távollétében egy kollégiumi karhatalmi házkutatás alkalmával néhány színes nyomjelzős lőszert találtak nála, és le akarták tartóztatni. Talán erről is tudhattak, csak néhány év elteltével már jó képet akartak mutatni nyugat felé a forradalommal kapcsolatban is. Jól mondta az apja, miután az édesanyja hazahozta a Belgiumból 13 hónap távollét után, hogy, na kisfiam, te most már nem tartozol se keletre, se nyugatra. A rendőrségen, amikor személyi igazolványt adtak neki, megjegyezték, nem fogjuk ám beírni sehová sem a nyugati tartózkodásodat. Nem a csodát nem írták be. Évek múlva már teljesen nyilvánvalóvá vált számára, hogy a társadalom büntetése főleg a családalapítási törekvéseiben való gáncsoskodás lett. Az volt a nagy presztízs vele kapcsolatban, hogy a hasonló korú fiúk és lányok sok mindenben szívesen hallgattak rá. Azokat is bántották, akik a barátságukat és szeretetüket nyilvánították felé. Az okozta a legnagyobb bonyodalmat, hogy az egyik jólelkű lánytól megtudta, létezik egy magyar anyákból összeverbuválódott szövetség, ahol olyan felhegyszelt anyák jöttek össze rendszeresen, akiknek a hazacsalt gyermekük vagy kiskorú disszidensként jött haza nyugatról, vagy pedig még kint tartózkodott. Néhány olyan lány is bejárt közéjük, akiknek a vőlegénye disszidált. Mivel ezt a szervezetet a Magyar Nők Országos Tanácsa hozta létre és támogatta, teljesen érthető volt az örökös kampányuk nyugat felé, a kiskorú disszidensekkel kapcsolatban, de mintha akkorra már olyan összeesküvés és bosszúállás formájában tevékenykedtek volna a belügyminisztérium irányításával. Ha csak egyszer-kétszer büntették volna meg valamivel, de se vége, se hossza nem lett a büntetés sorozatnak. Úgy jártak vele, mint az a tigris, amelyik emberhúst evett, nem tudtak többé leszokni róla. Lehet, hogy nem kellett volna levelet írnia az illetékeseknek arról, hogy őt nem megnevelni, hanem nagyon nevelni akarták, mert ezzel belügyi köröket haragított magára. Ennek eredménye az lett, hogy rászabadítottak valamilyen titkosszolgálati csoportot, akik az akkori módszerekkel manipulálni kezdték az egészségét. Rosszul léteire keresve a magyarázatot, észre is vette. A munkahelyén zsebtükörrel az ajtórés alatt kifigyelte, hogy az egyik munkatársa gondosan széthajtogatott egy piros színű papírdarabkát, és bekente vele az esztergagépe fogantyúját. Na, hogy védekezett ellene, és vízes ruhával letörülte. Ezt a játékot ideig óráig lehetett csak űzni, érezte, hogy valami nagy baj van készülőben. Akkor tájt 30 éves volt. Egyik este nagy meglepetésére a bátyja látogatta meg a peremkerületi magányában, akiről tudta, hogy katonai elhárítós tiszt, és mindig is lenézte őt. Mivel Székesfehérváron tevékenykedett, ahol a honvédség törzsparancsnoksága volt, az ilyeneket a hadseregen belül a titkos rendőrségének tartotta a hivatásos állomány. Katonai dzsippel érkezett az édesanyja társaságában. Levente valahogy megérezte, hogy ez búcsú látogatás, főleg az édesanyja részéről, ezért mindenre gondosan figyelt. Egyszer csak az elhárítós tiszt bátyjának sürgős mehetmékje támadt, miután Levente a tükörből észrevette, hogy valamilyen porcórcét egy pici nejlonzacskóból, kezét maga mögé rejtve. Bátyja erélyesen rászólt édesanyjára, hogy most már menni kell. Levente akkor még nem tudta, hogy létezik úgynevezett speciális por, ami begázosítja a helységet. Erről csak évek múlva hallott a Szabad Európa Rádióban a vietnámi háborúval kapcsolatban, ahol katonai ügynökök vetettek be ilyesmit iskolás gyerekekkel szemben, akik közül többen meg is vakultak emiatt. Távozásuk után pusztán megérzésből hosszantartó kereszthúzattal kiszellőztetett, és egész éjjel kisényítva tartotta az ablakot. Még így is arra ébredt másnap reggel, mintha hangyaboly mászkált volna a fejében, főleg a tarkójánál, tompa szokatlan fájdalom kíséretében. A munkahelyén, ahol gépjavító műhelyben dolgozott, másnap reggel munkakezdéskor, meglepően kedvesek lettek egyesek, mint akik készülnek valamire.
Talán belügyi körök arra számítottak, hogy ez nap már nem fog tudni bemenni. Ez a munkahely olyan városszéli vashulladék feldolgozó telephely volt a kohászat számára, ahol főleg a társadalom számkivetettjei kötöttek ki előbb-utóbb. Éppen emiatt bőven voltak ott jól képzett ügynökök is, a társadalom mellőzöttségeiben lelkileg belerokkant dolgozók miatt. Gyakori hegyszelődés volt a részükről: uram, szereti még a pianót? A hatalmon levők ugyanis a partneri kapcsolatot irigyelték áldozataiktól a legjobban. Miután Levente elfogyasztotta a reggeléjét, és azt a fél liter zacskós tejet, amit a bevásárlók hoztak, váratlanul bizsergés szaladt a fejébe és a karjaiba ijegységgel társulva. Egyre fokozódó furcsa rosszul-lét kezdett el hatalmasodni rajta, főleg a karjaiban érezte a nyugtalanságot, mint ha kalimpálni szeretnének. Az egész testét átjárta a halálfélelem, és attól való aggodalom, hogy ez csak a kezdet. Pánikba esett, főleg akkor, amikor az egyik munkatársa mosolyogva megjegyezte, a vegyszer hatott. Rádöbbent, hogy kollektív összeesküvés áldozata lett. Az ijegységét csak fokozta, hogy a bevásárlók gúnyosan mosolyogva kértek tőle 1 forintot, mint mondták, kabalának. Elhatározta, hogy azonnal hazamegy. Otthon nem tudott egy percig sem nyugton maradni. Valami olyan vegyszer dolgozott benne, ami feszültséget okozott a testének minden porcikájában, a fejében is, ami elviselhetetlenné tette az életérzést. Elment a szülei lakására, mert akkor már érezte, hogy segítségre szorul. Az apja volt otthon, akiről mindig is gyanította, hogy pártagként valamiképpen együttműködött a titkos rendőrséggel. Elmondta neki a problémáját, mire azt válaszolta: ugyan már kisfiam, ilyent még egy miniszterrel se tesznek. Rábeszélte, hogy fogadjon el tőle egy levest. Amikor a konyhába belesett egy pillanatra, látta, hogy az apja ugyanolyan piros színű papírdarabkával, mint amilyent a munkahelyén vett észre, gondosan bedörzsölte a kanál belsejét. Azzal az ürüggyel, hogy sétálni szeretne, sürgősen eltávozott. Össze-vissza barangolt Budapesten a belvárosban. Érezte, hogy orvosi segítség nélkül nem bírja ki ezt a furcsa rosszullétet, főleg akkor nem, ha tovább fokozódik. Mivel magányosan élt, nem merte vállalni az éjszakát ilyen rossz állapotban egyedül. Úgy érezte, hogy a legnagyobb veszélyt mintha az jelenteni, ha megpróbálná alkohol hatása alatt kialudni. Akkor már kezdett gyanakodni, hogy ezzel az öngyilkosságba akarják kergetni, de mivel soha nem volt hajlamos rá, mentalitása észrevetette vele. Szörnyű háború dúlt benne. Senkitől sem mer segítséget kérni. Olyan bizalmatlan lett, mint az a köztéri kisgalamb, amelyik azért fél minden egyes embertől, mert eleve nem tudhatja, hogy ki akarja bántalmazni. A szabadság téren varangolva karjaival már galimpálva megkérdezte valakitől, hol van az amerikai nagykövetség. Hát ott, ahol az amerikai zászló leng, válaszolta, mutatva abba az irányba. Elindult az épület felé, és mivel sikerült úgy lassítania a lépteit, hogy az ott szolgálatot teljesítő rendőrrel ne találkozzon össze, zavartalanul bement. A portán azt mondta, hogy vízumügyben jött, mire fel is engedték. Nagyon nehéz volt olyan önfegyelmet parancsolnia magára, hogy ne legyen feltűnő. Maga se tudta volna megmondani, valójában mit remélt a nagykövetségtől. Az ösztönös súgta talán, hogy kövessen el valamit, amivel felhívja magára a figyelmet, hogy ne tudják titokban eltenni láb alól. Nem bízott az orvosokban sem, ezért nem fordult meg fejében ennek lehetősége. Érezte, hogy ebben az egypártrendszerű társadalomban végképp be tudják szorítani áldozataikat a sorokba. A nagykövetségen többen várakoztak ügyes-bajos dolgaikra, ő is leült közéjük. Kezdett nyugtalanul viselkedni, mire odajött hozzá egy alkalmazott, megkérdezte tőle, mi a problémája. Azt válaszolta, hogy a nagykövettel szeretne beszélni. Néhány perc múlva behívták a szomszédos helységbe, ahol leültették egy asztal elé, amely mögött egy fiatal ember mutatkozott betört magyarsággal. Elmondta, hogy a nagykövet éppen nem ér rá, de mivel van 2 konzulja, és ő az egyik, szívesen meghallgatja. Ekkor papírt és tollat kért, ráírta az adatait, és a következő szöveget: engem az édesanyám, mint kiskorú menekültet hozott haza nyugatról. Emiatt mindig is üldöztek. Munkatársaim olyan vegyszert kevertek a reggelimbe, ami öngyilkosságra serkent, ha ellenállok, úgy érzem, mintha az agyam megbomlana. Kérem a Nemzetközi Vöröskereszt sürgős segítségét. A papírdarabkát odaadta neki, mire ismét kiültették a folyosóra. Miután lefordították, elég nyugtalan lett ő is. A konzul gyorsan leült mellé és nyugtatgatni kezdte.
Elmagyarázta, hogy a nagykövetségen nincs állandó orvosi ügyelet, ők is úgy szoktak orvost hívni maguknak, de ha kell, szívesen elkíséri az itthoni Vöröskereszthez, ami a nagykövetséghez közel van. Levente azt válaszolta, hogy nálunk a Vöröskereszt ugyanolyan, mint a hazafias népfront, minden szinte egy és ugyanaz. Közben majdnem az egész nagykövetségen leállt az ügyintézés miatta. A konzul megpróbálta lelkére beszélni, legalább abba egyezzen bele, hogy kihívhassák a mentőt. Beleegyezett. A mentősöknek nem kellett csak lekísérniük. A lépcsőházban a kanyarban, a szabadságszobor hatalmas fényképével találta szembe magát. Megtorpant előtte, mire a konzul megjegyezte, Miss Liberty. Amikor megérkeztek az országos ideg- és elmegyógyintézetbe, és közrefogva kiszállították a mentőautóból, az egyik mentős megjegyezte, ez a Hárshegy, vagyis a Lipót mező tette hozzá a hatás kedvéért. Ő biztos futásnak eredt volna Levente helyében. Kijött érte a Csaba úrnak nevezett betegápoló, aki miközben a lifttel felvitte az emeletre, odaszólt hozzá, szerencséje van, hogy az amerikai nagykövetségről hozták be. A férfi egyes osztályra vitték. Miután pizsamára vetkőztették, az volt az első, hogy beadtak neki egy hibernálforte injekciót, amitől hamar elaludt. Nem volt nyugodt éjszakája. Többször arra ébredt, hogy nagyon kellemetlen ízű nyálképződés keletkezett a szájában. Olyan íze volt, mint dohányos ember számára a ézeleje pálinka. A vasiparban is tapasztalta ezt a kellemetlen ízt, amikor rezet kellett esztergagépen megmunkálnia, és közben cigarettára gyújtott, csak most dohányzás nélkül is érezte. Valamilyen résztartalmú vegyszer mindenképpen lehetett a szervezetében. Az is gondot okozott, hogy nagyon kiszáradtat Olga, de még annyi ereje sem volt az altató injekciótól, hogy kimenjen vizet inni. Amit öngyilkosságra serkentő vegyszernek vélt, újra és újra felébresztette, így aztán hajnalban észrevette, hogy az ápolók különböző tárgyakat helyeztek el az ágya melletti éjjeli szekrénybe. Reggel sörös üvegcsonkját, és egy borotva éles kést talált többek közt benne, de a többi tárgyal is tudott volna mit kezdeni egy öngyilkos jelölt, mit például a befőttes üvegekkel. Azt a generális összeomlást, ami miatt végül is beleegyezett abba, hogy mentőautóval kórházba vigyék, csak részben aludta ki, arra persze nem számított, hogy ilyesmivel elmegyógyintézetbe fogják szállítani. Ez további félelemmel és aggodalommal töltötte el, úgy érezte, hogy a kálváriája második felvonása következik ezzel. Ez be is igazolódott, amikor észrevette, hogy az idegbetegséget és az elmebetegséget egy kaptafára húzva kezelik. Azon az osztályon közel 100 férfit kezeltek több kórteremben, ennek csak 20-30%-a nézett ki elmebetegnek, az ő nem szakértői szemével persze, közel fele inkább csak idegbetegnek. Az ismerkedések során többről derült ki a politikai üldözöttség, körülbelül 30%-ukról. Olyanok is voltak, akik a forradalomban való részvételük miatt kerültek oda, mert a börtönből való kiszabadulások után sem hagyták őket békén. Volt ott egy 16 éves fiú, akit a szóbeszéd szerint azért vittek be, mert levelet írt a Szabad Európa rádiónak. Elektromos sokkot alkalmaztak rajta, de olyan erőset, mintha azt akarták volna, hogy a plafonig repülve ránduljon meg a teste tőle. Általában nyugatra írt és elsípett levelek miatt, és különböző politikai tartalmú beadványok miatt kerültek oda, de mindegyikben az volt a közös, hogy valamilyen rosszul létet kihasználva fogták be őket, vagy feljelentés alapján. Levente kezelőorvosnője azt mondta, hogy azért kellett ide kerülnie, mielőtt még túlságosan bizarr lenne a fantáziája. Akkor kisebb gondja is nagyobb volt annál, hogy ezt meg is értse, mert mondhatta ezt a levelezéseire is, de voltak olyan észrevételei, hogy a másságuk miatt is kerültek be oda. Egy-egy elejtett szóból következtetve, szinte sportszerűen vadászhattak rájuk. Egy fiúnak az volt a bűne, hogy női bugyit vett fel magára, és az anyja pszichológushoz vitte emiatt, az megbeutalta a kórházba. Tablettákkal és injekciókkal próbálták meg kikezelni belőle. Lehetséges, hogy az orvosokat dezinformálták a politikai üldözöttekkel kapcsolatban, mintha ők is csupán aberráltak lettek volna. Mintha az elmegyógyintézeti kezelések is inkább elrettentő hatású büntetések lettek volna, mint gyógyító erejűek. Voltak beépített ügynökök is, akik betegnek álcázták ugyan magukat, de azért mindenki észrevette róluk. Főleg azért, mert saját kulccsal rendelkeztek, és kiálltak vele éjjelenként a zárt osztályról. Az külön szám volt, amit két ilyen beépített művelt.
Valamilyen port öltöttek a jó hosszúra megnövesztett körmük alá a zsebükben motoszkálva, majd oda szemtelenkedtek egyesekhez, és hátratett kézzel elkezdték a körmüket pattintgatni az orruk alá. Vele is ezt tették, de főleg egy voltánc diplomata lett az áldozatuk. Készröhely, de nekik mintha hamarabb megártott volna, mert egy idő után látási és tájékozódási zavaraik keletkeztek, például az egyikük hamarabb akarta kinyitni a vízcsapot, mint odaért volna. Levente véletlenül meghallotta, hogy a másik ügynök, mintha az ország első emberét, Kádár elvtársat, hívta volna a folyosón levő telefonon, amely egymagában nem jelentett volna semmit, de amikor meglátta őt, zavartan helyesbített, Kádár lehelt kedvesem. Levente nem tartotta kizártnak, hogy az ügynökök onnan ilyen magasabb körökkel is kapcsolatot tartottak fenn, de mintha szándékosan tette volna, hogy tudja, honnan fúj a szél. Magasabb körökben ugyanis nagyon élvezhették azt, amit velük tettek. Az kellemetlen ízű nyálképződés még hetek múlva is érezhető volt a szájában. Teljesen bizalmatlan lett a betegápolók iránt, minden jel arra mutatott, hogy ők is beépített emberek voltak. Nem merte lenyelni az általuk adott gyógyszereket. Mivel úgy adták be, hogy egy jövőkanalat vízbe mártottak, és abba tették bele a tablettákat, kidolgozta annak technikáját, miként rejtse a nyelve alá, miközben jó nagyot nyelt, még a szájába is belenéztek néha. Ételosztáskor észrevette, hogy az egyik ápoló a neki szánt kenyeret mindig megkarcolta a körmével, egy gyors mozdulattal. Kiválta a kenyérnek azt a részét, mert keveset adtak enni, és állandóan éhes volt, de azt is észrevette később, hogy azokkal is így tetsz, akiket politikai üldözöttként ismert meg, csak sorban mindig más és más körmével. Módszerét mások is eltanulták, emiatt lettek jó néhányan kenyérválogatók. Ezt észrevéve, a betegápolók elkezdték fenyegetni. Kezdett még jobban megromlani a kapcsolat közte és a betegápolók között, amiért mintha valamilyen várt hatás maradt volna el vele kapcsolatban. Egyik este veszélyt érezve nem merte megenni a vacsoráját. Ezt nem vették észre, mert az egyik asztaltársa elrántotta előle, és olyan gyorsan belefetyelte, mint egy farkas kutya. Még megakadályozni sem tudta volna, és az üres tányért visszatette eléje. Amikor meglátták az ápolók, hogy üres a tányérja, még ott az asztalnál beadtak neki egy injekciót, mindenféle fertőtlenítés nélkül. Úgy vette észre, hogy jó nagy adagot adtak be. Bekísérték egy olyan kórterembe, ahol csak néhány ágy volt, az egyik ráccsal lezárható, erre ültették. Ebbe a kórterembe vitték a haldoklókat, akiket mindig akkor szállítottak el az osztályról, amikor vizit volt, és mindenkinek a saját ágyában kellett feküdnie. Elhelyeztek az ágya mellé egy szétnyitható tábori ágyat, majd feltűnően nagy tisztelettel oda kísértek valakit bordóköntösben, aki leheveredett rá, felé fordulva. Közben megint belé adagoltak egy jó nagy adag injekciót, lefektették az ágyra, körbezárták a ráccsal, még le is lakatolták, majd magára hagyták. Kétségbe esetten felült az ágyon, de hamar elkezdett kóvályogni, mire az illető odaszólt hozzá, én az ilyen eseteket végig szoktam nézni. Ez még ilyen állapotban is nagyon bevésődött az emlékezetébe. Éjfél körül felébredt, mert állandóan az zakadt a fejében, hogy ne aludj, ébredj fel. Újra és újra elaludt, de ez a hang újra és újra felébresztette. Maga se tudta volna megmondani, hogy szétszedte-e az ágyat, vagy időközben kinyitották, de mintha elég rendetlenül lett volna szétnyitva. Minden esetre engedelmeskedve a hangnak, felkelt és kiment a folyosóra sétálni. Az illető már nem volt ott, a táborját sem. Oda-vissza sétálgatott a hosszú folyosón, észrevette, hogy a két éjszakai ügyeletes ápoló a kezelőben sakkozott. Már jó fél órája lótta a köröket, amikor a betegápolók meghallották sétafikálását. Gyorsan kijöttek a kezelőből, és amikor meglátták, az egyikük elordította magát, na nekem ebből elegem volt, megyek haza. Haza is ment. A másik ápoló nagyon gyanúsan fürkészte az ágyat, és igyekezett betartani egy tisztes távolságot. Levente reggelig sétált fel alá, nem zavarták többé. Másnap lemondott majd a főorvos. A kíváncsiskodó tekintetekből volt olyan érzése, hogy vele összefüggésben is legalábbis többek között. A főorvos egyébként is ingerlékeny volt a beépített és betegnek álcázott ügynökökkel szemben, maguk jobban tudják, megjegyzésekkel illette őket. Egy idő után az is feltűnt neki, hogy ott a nagy nacsálnyékok, orosz parancsnokok, inkább a betegápolók voltak, mint az orvosok. Önkényesen adogattak be injekciókat. Egyszer, amikor a folyosón sétálgatott, az egyik betegápoló odaszólt a társának, na most adjuk be neki.
Lerántották róla a pizsamanadrágot, és mielőtt észbe kapott volna, belédöftek egy injekciót, majd ott maradtak a közelében, várták a hatást. Nem sokáig kellett várniuk, mert egyszer csak elkezdett fuldokolni amiatt, hogy a nyelve görcsöt kapott, és kezdett teljesen lezsugorodni a torkára. Ekkor kikísérték az osztályról egy kis várakozóba, ahol az édesanyja várt rá, aki körülbelül 2 hétig nem ment be hozzá látogatóba. Na itt a gyereke, gyönyörködjön benne. Jegyezte meg az egyik ápoló, és magukra hagyták őket. Hebegve fuldokolva megkérdezte az édesanyját, hogy miért nem jött be hamarabb. Azt mondta, hogy ezért nem, mert a Dunában keresték. Úgy tudták, hogy öngyilkos akar lenni, de azt senki sem mondta, hogy kórházba vitték. Ekkor eszébe jutott az, aki megette a vacsoráját, mert ugyanabba a kórterembe került, és ezt követően 3 napig mélyen aludt. Néha felült az ágyon, és ilyenkor elüvöltötte magát, jaj Istenem, meghalok, és eszméletlenül roskadt vissza. Rádöbbent arra, hogy talán be is dobták volna a Dunába, ha sikerült volna örökre elaltatniuk, pontosabban kivégezniük, mert úgy gondolta, neki nem mondja senki, hogy ez nem az volt, és az édesanyja most úgy tudná, hogy öngyilkos lett. Gyanította, hogy az édesanyja is tagja volt annak a jóhiszemű, ám bosszúállóvá vált magyar anyák összejöveteleinek a belügyminisztérium szervezésében. Sejtette tehát, miért is kell úgymond gyönyörködnie benne, csak tudatalatt önvédelemből az ilyen megérzéseket soha se akarta megérteni a maga szintiszta valóságában. Azt is meg lehet szokni, ha az embert örökösen el akarják tenni láb alól, elvégre az ősember is úgy volt úlélő, hogy itt egy haramia, ott egy fenevad, legfeljebb el lehet képzelni szebb életet is. Egyébként is annyira szenvedett a fuldoklástól, hogy szinte már haldokolt, és ettől mintha az édesanyja szíve megesett volna rajta. Megígérte neki, hogy máskor is eljön látogatóba. Szerencsére váratlanul tartottak egy bírósági vizitet az osztályon, ahol őt is megvizsgálták. Főleg arról faggatták, hogy miért menekült be az amerikai nagykövetségre. Egymás közt azt vitatták meg, hogy ilyen esetekben nemzetközi nyomás is lehetséges, majd azt kezdték tudakolni, hogy mit is mondhattak be a Szabad Európa rádióban vele kapcsolatban. Végül is, nem odavalónak ítélték, és elrendelték, hogy a megfelelő gyógykezelés után bocsássák el a kórházból. Ez szinte egy hajszálon múlott, mert a kórházi pszichológus nő a vizitelőt vizsgálatra invitálta, és közben megkínálta egy olyan cigarettával, aminek a füstjét óvatosságból nem szívta le ugyan, mégis fényes pontok szaladgáltak a szeme előtt az egész vizit alatt. Az új főorvos behívatta a dolgozó szobájába, elbeszélgetett vele, azt is megkérdezte, hogy mit kapott karácsonyra. Nem sok eldicsekedni valója volt, mert csak egy piros nyakkendőt kapott, az elhárítós tisztbátyja küldte neki. Ő sem, és az apja sem látogatta meg a kórházban, a temetésére sem mentek volna el ezek szerint. A főorvos hosszasan fürkészte Leventét, majd azt mondta, hogy ha hajlandó egy pillanatra elmosolyodni, hazaengedi szabadságra. Szomorúan elmosolyodott. Kapott egy hét szabadságot, de ez sem olyan könnyen. A pszichológus nő ugyanis megint résen volt. Miután már átöltözött, mindenáron kierőszakolta, hogy fogadjon el tőle egy szál cigarettát. Csak 2 szippantást mutatott be neki nagyvonalúan, de Pehére már ettől is alig állt meg a lábán. Hatalmas önfegyelem kellett ahhoz, hogy ezt a szédülést ne vegyék észre rajta. Sikerült mégis hazajutnia, ahol egyedül élt egy kertes kisházban. Könnyelműen meglátogatta a szüleit, úgy tett, mintha mit sem értene az egészből, de sajnos a tőlük kapott kávétól, amit távozása előtt adtak, minden kezdődött előről. Útban hazafelé szörnyű idegi feszültség kezdett el hatalmasodni rajta. Ez nem ugyanolyan volt, mint amivel kórházba került, mert ez nem okozott bizsergést a fejében, de azt a nyugtalanságot, amitől alig fért a bőrébe, a teste minden porcikájában érezte. A feszültség gócpontját, tompán ugyan, ismét a tarkójában érezte. A másik igen erősen észlelhető nyugtalansági góc megint a karjaiban volt érezhető, csak most nem akartak kalimpálni. Az autóbuszon alig volt türelme ülni. Ez a rosszulét nála gyengébb idegrendszerű embert be is tudott volna csapni, főleg ha szerelmi csalódáshoz társult volna, vagy valami súlyos kudarhoz az életben. Különben is, már tudott róla, mivel a lányok visszaszólták neki ez e fajta intézményes mesterkedést, így hát ő már nem mindennek ugrott be. Most viszont úgy gondolta, ezt a legújabb rosszulét egy szőrével kell gyógyítani, ezért vett 2 üveg olyan jó bort, amitől garantáltan nem lehet fejfájást kapni. Ez a gyógymód szerencséjére bevált, hamar el is telt az éjszaka és az 1 hét szabadság, legfeljebb megtanult még óvatosabb lenni.
Elhatározta, hogy nem megy vissza a kórházba, de egyszer csak mentőautó állt meg a házikója előtt, édesanyja is velük volt. Amikor beszállt a mentőbe, édesanyja odaszólt a mentősöknek, itt él egyedül, és nem akar megnősülni, mintha nem tudta volna, hogy egyszer már megnősült, de abba is bele lett operatíve pancsolva. A kórházban már nem tartott többé senkitől, kiszabadulása reményében megnyugodott. Különben is, már gyerekkorában észrevette, hogy szinte kockázatot vállalva nem fél semmitől. A főorvos betartotta a bírósági vizit előírását, és elbocsátotta a kórházból, persze ehhez a drága édesanyja aláírása is szükséges volt. Meg is bocsátott neki újra és újra, mert állítólag az elmegyógyintézetbe könnyű bekerülni, de annál nehezebb kikerülni onnan. A záró jelentésére ráírták, hogy premorbidan schizoid egyéniség, amire egy megbízható társadalomban egyesek még büszkék is lennének sznobságból persze, de őt egy életre el akartak vágni ezzel. Ez csak 2,5 hónap volt az életéből. Levente nagyon is szerény becslése szerint, ezt követően még több százszor próbálták meg likvidálni odakint a polgári életben, különböző titkosszolgálati trükkökkel. Személye csak pillanatnyi zavart okozhat ott a Hárshegyen, őt legfeljebb jól kifogták. A pszichiátriai visszaélések legvadabb korszaka csak ezután következett. Ennek már 42 éve, és a skizofréniára jellemző szellemi leépülésnek nyoma sincs benne. Nem érzi magát elmebetegnek. Az elmegyógyászat legtöbb esetben azóta sem tud más diagnózist kiállítani valakiről, miközben éppen ők állítják magukról, hogy erről a betegségről tudnak a legkevesebbet. A skizofréniát sem ártana lelkiismeretesebb tudományos kutatással újra áttanulmányozni, és újra értékelni. Ezzel a diagnózissal egy életre tönkre tehetnek valakit, amit már akkor is kiállíthatnak róla fellebbezés lehetősége nélkül, ha csak az időjárásról beszélgettek el vele. Fél évvel a kórházból való kikerülése után arról számoltak be az Amerika Hangja rádióban, hogy Budapesten egy középkorú férfi bemenekült az Amerikai Egyesült Államok nagykövetségére, és arról panaszkodott, hogy megmérgezték valamivel. Nem engedte magát mentővel elvinni, és amikor magára hagyták egy pillanatra, a nagykövetség mellékhelységében öngyilkos lett. Egy év elteltével pedig arról beszéltek a Szabad Európa rádióban, hogy lám a magyar kormány még azt az ígéretét sem volt képes betartani, hogy nem lesz bántódásuk a hazájukba visszatérő kiskorú magyar menekülteknek. Azóta sem tudni, mi lett a többi visszatért kiskorú menekülttel, ezzel kapcsolatban valamit nagyon titkolnak. A kórházi zárójelentés szerint a korisme, morbus bleuler paranoides, anamnesis, premorbidan schizoid személyiség. Körülbelül másfél-két éve paranoid mechanizmusok léptek fel, anxietás, magatartása nyugtalanná vált, átmeneti beilleszkedési zavarai voltak, prececuterius doxaszmákat hangoztatott, kóros jelenség tulajdonságok voltak. Kórlefolyás, osztályunkon neuroleptikus kezelésben részesült, doxaszmái elhalványultak. Ez a kórház, az Országos Ideg- és Elmegyógyintézet 2007-ben megszűnt, a pszichiáterek többsége emiatt külföldre távozott. A szakorvosok többsége Svédországba evakuált, de jut belőlük Norvégiába és Nagy-Britanniába is. Az elvándorlás mértékére jellemző, hogy a magyar pszichiátereknek már saját külön szakmai társaságuk is működik a svédeknél, ahol egyébként olyan jól érzik magukat, hogy a hazai szakmai társaság megkeresésére fülük botját sem mozdítják. Medical Online 2012. Ezzel aztán éppen azt követték el, amiért Leventét vonták felelősségre pszichiátriailag, a gyerekkori disszidálásáért, aztán ott biztos nem mernek hasonló visszaéléseket elkövetni. Az azért különös, hogy az így eltávozott orvosok, külföldön milyen jól tudják, milyen a tisztességes gyógyítás, de ott jobban meg is fizetik őket. A pszichiátria a rendszerváltás után nem tett bűnvallomást a visszaéléseikkel kapcsolatban, sőt jóságot imitáló elterelő manővereket hajtottak végre dr. Vegyér András pszichiáter irányításával. Például a Kotyelnyicsi Elmegyógyintézetben megtalálták Toma Andrást, a Szovjetunióban raboskodó utolsó magyar hadifoglyot. Az ilyen kategóriájú üldözöttek a rendszerváltás után is előítélet áldozatai lettek, továbbra is számkivetettek maradtak, nem kaptak még kártérítést sem. Magyarországon a 2012-től érvénybe lépő új alkotmány szerint a kommunizmus bűnei mégsem évülnek el. Ez a meglepő döntés, már csak amolyan, eső után köpönyeg, intézkedés, mintha a második világháborús bűnök csak 1968-tól kezdve nem évültek volna el, miközben addig elévültként kezelték volna.
Az új alkotmánynak ezt a részét azért elkapkodták, hiszen az olyan egykori politikai üldözöttek, mint amilyen Levente is volt, még nem mind patkoltak el. Nem kell persze attól tartani, hogy az új alkotmánynak lesz foganatja, és kártérítést is fognak kapni. Levente, amikor még a kórházban volt, és a vizit miatt mindenkinek a saját ágyában kellett feküdnie, valaki egyszer csak elkiáltotta magát, nézzétek, a Levente imádkozik. Miután kikerült a kórházból, meg is köszönte az Istennek, hogy reményt sugalt, segített rajta. Talán jobban jár az, aki hisz Istenben, mint aki nem.